egy gyors menet a lassítóban, és figyelj, nem fogja elvenni. Hol elér? Erdal! Gyönyörű! Na visszafelé. Ott van, kiadja a szerzet. Na az én rajtlistám szerint még egy BMW-t látni fogunk. Most nem vagyok benne 100%-ig biztos, hogy ez az autó még menetként állapotban van, vagy legalábbis működik, mert előbb, mint hogyha ő kimaradt volna. De most már erre nem mennék meg esküdénetek. Mindegy, a lényeg az, hogy valamikor valamit látni fogunk, ezért jöttünk ide. Minden esetre várom Szabó Miklóst és az E30-ast. És nem látom a kollégától, jön is! Óvatosan megszékezni, vigyázz az autóra. Ez az! De szépen szétállnak hátul a kereket. Na visszafelé mit fog csinálni?